Olyan vad dolgokat hallok egyes emberektől, hogy ilyen kalibráló vezetékeket építenek be, meg így, meg úgy, meg amúgy. Ez egyszer és mindenkorra tisztába akarom rakni, mert nem létezik ilyen. Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és itt láthattok előttem egy elég jól leharcolt Edge kontrollert, de most nem erre fogom kihegyezni a videót, egy másik részben majd rendbe szedjük, hanem most egy kicsit szeretném mindenkinek a fejébe rendbe rakni ezt az egész kalibrálásos történetet, hogy DualSense Edge kontrollernél hogyan kalibrálunk, mint kalibrálunk. Elkezdem igazából az elejéről, ugye a DualSense Edge kontrollereket körülbelül egy ilyen 7-8 hónapja kezdte el ugye a közösség felfedezni, hogy most pontosan hogy is épül fel, hogyan is lehet ezt átépíteni, kalibrálni, stb. És a legelején még ilyen mindenféle speckó megoldások voltak rá, hogy hogyan lehetett kalibrálni magát az analógot, de ezek még csak vagy hardveresek, vagy a hardveres és a szoftveres közötti állapotok voltak. Azért van itt előttem most ez a kontroller, mert ebbe régen építettek be egy Hall szenzoros analógot, és nem kalibrálták, mivel valószínűleg mikor még csinálták, még vagy nem tudták, hogy hogyan kell kalibrálni, vagy nem tudták, hogy egyáltalán kell kalibrálni. És meg fogjuk nézni, hogy mi történik akkor, hogyha nincsen szoftveres kalibrálás, és mit mutat maga az analóg, hogyha abszolút nincsen kalibrálva. Egy Hall analóg van benne, majd át fogjuk utána építeni Gulikit 720-ra, illetve érdemes lesz velem tartani, mert kicsit részletesebben megpróbálok titeket a hátterébe, a miértjébe belevinni ennek az egész kalibrálásos analógos témának, mert olyan vad dolgokat hallok egyes emberektől, hogy ilyen kalibráló vezetékeket építenek be, meg így, meg úgy, meg amúgy. Ez egyszer és mindenkorra tisztába akarom rakni, mert nem létezik ilyen. Itt van egy EEPROM, ami vagy nyitott, vagy zárt állapotban van. Megmutatom nektek, hogy pontosan melyik az, hogy kerül nyitott és hogy kerül zárt állapotba, illetve megmutatom a végleges, tökéletes, perfekt kalibrálási lehetőséget. Én ezt már alkalmazom. Van egy közösségben egy youtuber és tartalomgyártó, akik nagyon sok munkát tettek ebbe, hogy ilyen szinten lehessen moddolni ezeket a kontrollereket. Be fogom rakni nektek a leírásba az ő csatornájukat is, vagyis főleg egy csatornát fogok berakni, akit én is folyamatosan követek, nagyon sok hasznos infót elértek nála, de a lényeg, hogy itt egy EEPROM van vagy nyitott, vagy zárt állapotban, és mi az azon lévő adatokat fogjuk effektív átírni, és így kalibráljuk be magát az analógot. Na nézzük meg először, mi a kiinduló állapot. Na, itt van maga ugye a kontroller, rá van csatlakoztatva, és ahogy látjátok, itt már a középállástól már el is tér maga az analóg. Ugye ez arra utal, hogy vagy nem jól kalibrálták, vagy nincsen bekalibrálva, viszont hogyha a körkörösség ellenőrzést megnézzük, akkor már hibát is dob nekünk, illetve láthatjuk is, hogy teljesen ki van akadva maga a tartomány. Ez annak köszönhető, hogy hiába építettek be egy Hall analógot, az EEPROM-on még a gyári analógnak maga az érzékelése van elmentve, és ez miatt láthatjuk ezt a képet, hogy érzi, hogy valamerre elmozdul, de nem tudja pontosan lekövetni, hogy hol is van. Most megmutatom nektek, hogy mi történik, hogyha kinyitott EEPROM nélkül megpróbálok egy pálca közepet kalibrálni. Ugye a pálca közép kalibrálódott, ahogy látjátok, gyönyörűen középállásban is van, viszont ha rámegyek a mentésre, azt írja ki, hogy a változás sikeresen mentve, de újraindítom, és látni fogjátok, hogy elveszik maga a beállítás. Ezt a problémát fogjuk úgymond most tovább vinni azzal, hogy az EEPROM-ot feloldjuk, ezáltal igazából nyitott állapotba rakjuk, úgy, ahogy a sima DualSense kontrollereken is nyitott állapotban van ugye maga a kalibrációs lehetőség, nyitott állapotba hozzuk, és ezzel már bármikor menthető lesz az új kalibrálási beállítás. Ugye ezt a gyártó lezárja, nekünk ezt ki kell nyitni. Na, erre fogunk pár példát nézni. Gondolom, akik nézik a csatornát, azoknak már nem lesz új ez a történet, de igazából itt hátul van egy reteszelő, ezt elhúzzuk,
és akkor így hozzá lehet férni a modulokhoz. Ezeket a modulokat ki is vesszük, és keresek egy csavarhúzót, az előbb PlayStation vagy Xbox kontrollereket javítottam, ahhoz más kell. Jó, és megbontjuk, és mindjárt ki is derül, hogy mit találunk belül. Viszont mielőtt szétszedem, érdemes megnéznünk magát az analógot, és egy nagyon érdekes dologra szeretném felhívni a figyelmeteket, az ez a pont. Ha megnézitek, az egész kontroller körbe zárt, csak úgymond a csavarhely látszik, de mégis van itt egy pont. A gyárban feltételezhetően ezt a pontot használják arra, hogy az EEPROM-ot feloldják. Ha ennek a pontnak adsz 1,8 voltot, akkor feloldódik az EEPROM, és tudod kalibrálni. De mi ez az EEPROM, amiről én ennyit beszélek? Ő lenne az, és hát ugye nagyon érdekes, hogy mikor azt mondják, hogy kalibrálják magát ugye az analógot, akkor ezen a ponton ugye alapvetően ezt az 1,8 voltos pontot, ezt a pontot összekötik ezzel, vagy ezt a pontot összekötik ezzel, és ezáltal kalibrálhatóvá teszik magát az analógot. De akkor nézzük meg, hogy mit is csinálunk pontosan. Szóval ez maga az EEPROM, ami tartalmazza az összes kalibrációs adatokat, és ez gyárilag alapértelmezetten le van zárva. Ha ezt a pontot és ezt összekötjük, onnantól kezdve ez az EEPROM, ez kinyílik. Nézzük meg, hogy pontosan mit is kötünk össze. Ha megnézitek, akkor van itt ez alul ez a láb, és ez maga ez a pont. Nézzétek. És van a túlláb, az pedig ez a pont. Tehát a gyártó alapjában véve úgy tervezte meg magát ezt a modult, hogy ez valószínűleg ez nyitott állapotban legyen, és itt egy egyszerű átkötéssel oldotta meg magát az EEPROM-nak magát a nyitottságát, viszont ugye a gyártó úgy döntött, hogy utólag inkább ide bevezetnek 1,8 voltot a gyártósoron, és úgy fogják kalibrálni. Ide be fogok most nektek vágni egy képet, ezen jól látszik az EEPROM, nagyon jól látszik a jobb oldalon a lehúzó ellenállás, bal oldalon a bal szélen van egy kondenzátor, és maga az a két láb, amit összekötünk, amit ugye megmutattam, hogy melyik hova csatlakozik. Amennyiben a két lábat összekötjük az EEPROM mellett, onnantól kezdve a lehúzó ellenállás eltávolítható, nincs rá semmilyen szükség, és ezzel még pár millivoltot spórolunk is a fogyasztásba, szóval alapvetően a TMR is jól fogyaszt, de ezzel még egy nagyon picit tudunk spórolni, és ezzel az EEPROM-ot teljesen nyitott állapotba tudjuk hozni. Szeretnék mutatni nektek pár érdekességet. Ha megnézitek, én berendeltem több komponenst, amik itt vannak alul, hogyha esetleg véletlen valami lelökésre kerül, hogy tudjam pótolni, mert hát azért én is hibázhatok, én is emberből vagyok, ugye nagyon picike kis alkatrészeket kell forrasztani. Ez a kondenzátor, ez ugye egy 2,2 ohmos ellenállású. Ez, hogyha nincs fent, akkor ez nem fog működni. Jártam már úgy én is, hogy forrasztottam be, lelöktem, és pont ilyen pici méretben nem volt itthon, be lehet rakni nagyobb méretet is, átkötéssel, stb. Az ég egyet a világon nem fog semmi problémát okozni, a lényeg az, hogy az EEPROM legyen nyitva. És akkor visszatérve arra, hogy ugye mások ugye hogyan szokták a kalibrálást csinálni, hogy
vagyis az EEPROM kinyitását csinálni, hogy összekötik a szárakat, stb. És ilyen címszavakkal reklámozzák, hogy kalibráló vezeték, meg sorolhatnám. Szó nincs ilyenről, egyszerűen csak ennek az EEPROM-nak van egy nyitott és egy zárt állapota, a megfelelő feszültséggel nyitni lehet, és, és ugye ennek a megszüntetésével pedig zárni lehet ezt a kalibrálási lehetőséget. Érdekesség, akit érdekel, ez az EEPROM van beépítve. Nagyon-nagyon nem éri meg megvenni, nagyon-nagyon nem éri meg megvásárolni, de én is azért vásároltam meg, mert szeretek kísérletezni ezekkel. Van egy kedves megrendelőm, akinek vélhetően az EEPROM ment tönkre magába az egyik moduljába, és felajánlotta azt, hogy ha összefutunk, akkor majd nekem adja, és akkor ki tudom cserélni. Hát maradjunk annyiba, hogy ezeknek a cuccoknak a megrendelésének a postaköltsége került annyiba körülbelül, mint a komplet modul, de ugye ahogy mondtam is, itt nem ezen van a hangsúly, illetve itt van maga a jumper, ugye amit mondtam is, hogy ezt a két lábat ugye össze lehet kötni, de lehet akár egy jumperrel is meg lehet oldani, ugye ez talán egy elegánsabb megoldás, és akkor ezzel nyitott lesz maga az EEPROM. Ugye akkor a többit azt átbeszéltük. Mi a probléma azzal, hogyha itt vezetékkel van átkötve? Ha megnézitek, ez a rész, ez teljesen rásimul ide az alaplapra. És amikor ezt a pontot egy vezetékkel, egy picikét is vastagabb vezetékkel átkötik, akkor itt egy ilyen felpúposodás lesz majd megfigyelhető ezen a műanyag részen. Én abszolút nem támogatom ezt a fajta átkötést, de ha van egy nagyon megfelelően vékony vezetéked, nem tudsz vele hibát elkövetni, viszont én ezt a két átkötést ezt én annyira nem javaslom, inkább maradjunk az EEPROM lábainak az összekötésével, tehát ez és ez a láb, vagy pedig ez és ez a láb, és hogyha megvagy az átkötése, akkor ezt a legszélén lévő lehúzó ellenállás, ezt nyugodtan le lehet szedni, ez csak extra fogyasztás, erre nincsen már szükség abszolút, hogyha elkészült maga vagyis csak hogyha kinyitottad magát az EEPROM-ot. Jó, ki fogom most forrasztani, megnézzük még a másikat is. Az előző kedves szervizes munkáját itt most meg tudjuk tekinteni. Hát hagy egy nagyon pici kivetni valót, egy kis takarítás azért hiányzik róla, de se baj. Kicsit átpucolgatjuk, és akkor megmutatom nektek, hogy hogy is néz ki maga ez a beépítés. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Na, és akkor itt láthatjátok magát az EEPROM-ot, amiről ugye beszéltünk. Fontos, hogy ez most nincs letakarítva, de természetesen a legvégén le fogom takarítani. Ugye kiszereltem belőle az egész analógot, ahogy láthatjátok, a furatokat kitisztítottam, és akkor most megmutatom nektek a gyakorlatban azt, hogy hogyan is történik ennek az EEPROM-nak a kinyitása. Ugye első körben ezt amit már bemutattam, jumpert, ezt felhelyezem az EEPROM alá a két forraszpontra, amit a gyártó már kialakított. Nincs is szükségünk semmire, csak ide egy nagyon pici fluxot kell rakni erre a pontra, illetve ugye ezt a lehúzó ellenállást kell majd leszedni, ugye erre a pontra. Belemártam a csipeszem végét egy kicsit a fluxba, hogy ki tudjam szedni magát, hát nem tudom, ti mennyit fogtok ebből látni, sem ennyit, na mindegy, ez egy nagyon picike kis alkatrész. Jó. Odaigazítottam, én közben a másikat is megcsinálom. Az nincs kamera alatt, de
Elhisztek nekem, hogy azt is megcsinálom. Na, és a feladatunk az annyi, hogy nem túl nagy légárammal, de le kell vennünk magát a lehúzó ellenállást, illetve fel kell forrasztanunk ezt a jumpert. Jó, és ennyi a történet. Ha megnézitek, akkor felkerült a jumper, feloldottuk az EEPROM-nak a záralását, és levettem a lehúzó ellenállást, így már nem fog semmi extra fogyasztást produkálni maga az EEPROM, vagyis hát maga ez az egész feloldás. Jó, megcsináljuk a másikat is. Jó. Úgyhogy láthatjátok, igazából ennyi a történet. Jó, és itt van maga az elkészült modulok. Ugye oda alulra kerültek beforrasztásra ugye az alkatrészek. Jó, most letisztítjuk, és akkor megnézzük utána. Na, és akkor itt láthatjátok beépítve magát a analógot. Szerintem nem is látszik rajta, hogy nem gyári. A párja. És akkor már csak annyi a dolgunk, hogy rá kell applikálnunk ezt a kupakot. Ugye egy videóban már mutattam ezt, hogy érdemes lehet, ha annyira nem vagy rutinos, GuliKit 720-nál előre beforgatni, viszont itt most megmutatom nektek, hogy utólag is van rá technika, hogy hogyan lehet. Lepattintod a kupakot, és úgy fordítod be a helyére, akkor be fog pattanni. Ez egy trükk, kupakkal nem igazán egyszerű, nem hajlik annyira ki, ha megnézitek. Így nem lehet, viszont ha leszeded a kupakot, akkor bepattan, de az is egy jó megoldás, hogy amit a legelső videóban, ahol ezt mutattam be, egyből beszerelve csatlakoztatod magát az alaplaphoz. Jó, és az utolsó, amiről már beszéltem többször is, egy nagyon kevés érintkező szprével a modul lábát meg kell tisztítani, be kell vonni, ugye befújni nem szabad, viszont a modularitásnak köszönhetően természetesen, hogyha ezek a lábak elkezdenek oxidálódni, akkor csatlakozási problémákat tud okozni, azért melengetjük is egy ilyen forrasztásos megoldásnál, stb. Nem árt neki egy nagyon kevés kontakt spray. Az igazság, hogy már kerestetek meg pár olyan problémás modullal, ami gyári fél évet használtátok és folyamatosan lecsatlakozgat. Hát igen, ezek a rézlábak sajnos hajlamosak korrodálódásra, és utána pedig nem érintkeznek. Jó. Nézzük meg akkor ezt az elkészült történetet. Na és akkor ugye most rácsatlakoztatom magát az analógot, vagyis a kontrollert a
Számítógépre, ugye, ha megnézitek, még most is egész rossz eredményt fogunk kapni. Természetesen egy teljesen más eredményt, mint amit a Holoanalóg produkált, de ez még mindig a gyári kalibráció, tehát nem jó a leképezés, és akkor most csinálunk egy olyat, hogy ja, ugye pár leteszteljük, hogy a lenyomás az jó, csinálunk egy olyat első körben, hogy pálca közép kalibrálás, és megnézzük azt, hogy elmenti-e ezt a történetet, újraindítjuk, és ahogy látjátok, mind a két modul középen maradt, tehát a nyitott EEPROM-ot tudtuk programozni. Igazából röviden és tömören ennyi a történet. Most csinálunk egy pálc tartományt. És hogyha most megnézitek, egy egész más eredményt kaptunk. Ugye van egy videóm arról, hogy pontosan hogyan kell PlayStation kontrollereket kalibrálni, ha érdekelnek részletesen, hogy hogyan történik ebbe az egész szoftverbe a kalibrálás, akkor ott meg tudom mutatni. A felkiáltójel ugye azért is jelenik meg, mert a Sony kontrollerek átlagosan ilyen 7-9%-ot produkálnak, és a jelenlegi játékok is már ezt várják el. Hiába állítjuk be túl pontosra, ezt már nem fogja szeretni, tehát ezen kell majd finom hangolni, de ahogy mondtam is, erről már van egy videó. Ha bármi kérdésetek van, tegyétek fel a komment szekcióban. Ha érdekel titeket, hogy hogyan lesz ebből a kontrollerből egy profi Beyoncé-tel felturbózott kontroller, akkor iratkozzatok fel a csatornára, hamarosan érkezik róla a videó. A lájkokat és a megosztásokat nagyon szépen köszönöm, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!